Bármelyik készülékünket is választottad, ezekkel az alapmozdulatokkal hatékonyan feszesítheted és formázhatod az arcod. Nézzük, hogyan is működik. Az állíved mentén húzd a készüléket kifelé, a füled irányában. Az árrésznél és a száj környéken körkörös mozdulatokkal dolgozd át mindkét irányba. A fül előtti, az orca és a szem alatti területeken mindig bentről kifelé, enyhén ívesen és felfelé haladj a füled irányába. Az orrodnál az orrod tetejéről indulva haladj kifelé az arcod irányába, az orrcsúcstól pedig felfelé a homlokod felé végezd a mozdulatokat. A szem környékén először körkörös mozdulatokkal dolgozz, majd a szem alól kifelé a halánték felé húzd íves mozdulatokkal. A homlokon először a két szemöldök fölött középről kifelé haladj enyhe félköríves mozdulatokkal, a szemöldökök között pedig felfelé, a fejbőr irányába végezd a mozdulatokat. Ezt egyébként megismételheted az egész homlok területén, majd végül apró, körkörös mozdulatokkal dolgozd át az egész homlokot.